napokban díszítették fel a város karácsonyfáját a Gamez dolgozói. A Festetics téren álló hatalmas és formás ezüstfenyőt Gönye József hévízi lakos ajánlotta fel. A fa mostantól január 2. hetéig díszíti majd a város központi terét. Mint a Gamez vezetője elmondta, a díszítési koncepció idén sem változott. A fa fényei illeszkednek a városban néhány éve kidolgozott, melegfényű, energiatakarékos ledes rendszerhez. A fényfüzér ezen sárgás, puha fényét hideg villogó fény teszi még hangulatosabbá. Ezt dobják fel a 90 cm hosszú világító jégcsapok, melyek a hóesés hangulatát fogják elhozni a városban sétálóknak. Ezt az alapfényrendszert díszíti meg a könyvelő kolléganőim által néhány évvel ezelőtt jó sok hétig készített mézes kalács-szerű egyedi karácsonyfa díszrendszer. Ezek egy könnyű műanyag alapból lettek kivágatva, fugafestékkel és betonfestékkel festettük meg munkaidő után benne az irodában. Nagyon büszke vagyok rá. Nagyon sokan szeretnének vásárolni belőle, kérik a mintát, honnan került elő, hogy készült, de ez nagyon egyedi, ez nem eladó. Ez a miénk, hévízé. Ezen kívül gömböket és egy hévíz feliratos füzért is a fára helyeznek. Elmondhatjuk, hogy Hévízváros karácsonyfájának már a munkálatok ideje alatt is nagy sikere volt a vendégek körében, így méltán lesz központi eleme a város ünnepi öltözékének. A héten a város egyéb részein is felszerelték a díszvilágítást az EU munkatársaival karöltve, ezek az adventi időszaktól fognak fénybe borulni.